Na, hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit, szevasztok srácok. Sziasztok. Újra kamera előtt. Úgy, ahogy. Remélem, hogy azért nem fogok sokat köhögni a streambe. Remélem mindenkinek jól telt a karácsony, meg az utána lévő kis pár nap, aki dolgozott annak. Remélem, hogy gyorsan eltelt, mert újra hétvége. Várjátok, mert ezt akartam megnézni. Find the murder site at the hotel. Ballroom. Ballroomba kell mennünk. Tehát igazából ide kell bemennünk. Mert érzem azt, hogy ebből valami lesz itt. Pedig táncolni kell, vagy valamit énekelni. Mert innen jöttünk, emlékszek. Innen jöttünk. Ugye ez most nem bug? Nagyon jó. The cult in the play was called the Cult of the Tree. With their deer masks, they were the backwoods echo of the cult of the words urban horror. Remember, keep your mask on and make it weird. Akkor most megnézzük, hogy mi a másik. I recognized my writer's room on the stage. I almost dreaded the ideas this would conjure up. I said you were here. What was the scene in this room? Well, this is what we call the writer's room. In the play, it's where the devil rewrites reality whilst God is asleep. The devil was our star role. I got a big-time celebrity to play him, and he was method acting the role to perfection. He never broke character, always wore the cult mask. His name was scratched out on the posters. Oh. And who was this mystery celebrity? Let me guess. Alan Wake? I wish I could tell you.
But turns out there were masks upon masks. Whoever he really was, shit got weird when he was around. Some of the crew joked that we'd actually hired the devil to play himself. Mr. Scratch is the devil. He was born to play the role. I had to agree with Casey on that. Nem tudom, hogy jó helyen állok-e amúgy. This thread would create something Jó terrible in helyen. the scene, but it's what the story needed. Azt a büdös kurva élet. Várjatok ma. Azt a kurva. Hú, bazd! Oké. Csak a heal. Na szóval. This is not my writing. This is Scratch mocking me. Aha. Tehát ez nem a mi írógépünk. Jó. Jó ezt tudni. Viszont akkor jó helyen vagyunk. Ez kell nekem, bazd meg. Jelöl mindent, ami a közelben van. Hal az égnek. Na azt már nyomjuk is be. Jó, ennyi volt. Azért szerintem nem árt, hogyha mentünk egyet, nem? Egy quick-kelt, az jó, az belefér. Ezt kell követnünk. I couldn't get in. I was missing something. Hú. Ez a takarító csávó amúgy. Ez jó volt.
Mi ez a zene, bazd meg? Jó. A vérnyomok amúgy errefele mutattak, úgyhogy... Akkor ezek szerint mégsem. Na, vérnyomok. Csak nyugalom. Akkor a vérnyom arra megy tovább? Nem. Tehát akkor igazából, ha jól értem, akkor ott kellett volna lenni a bálteremben még mindig? Ott kellett volna ezt megtalálni, bazze, az baj. Fingom sincs hol a bálterem. Nem, jó felé mentem. I didn't have the key. De hol találom meg ezt a szar?
plot changes shake the world around me. This was not the ritual murder site I was looking for. This had just been an appetizer before the main course. Ezt vissza kell tennem. Mert nekünk a nyom kell tovább. Nem tudom. Nem tudom, bazd meg mi van. Tehát... De én ezt értem, hogy kövessem az ördögi nyomot, bazd meg, de... Egyszerűen... Tehát itt vége mindennek. Most ebből kéne még valami más. Várjátok, már az előbb is voltam, hogy itt ilyen fényelvevő szucli. Ó, bazd meg. I needed to find the key.
De honnan szerzek be az meg egy kulcsot? Ez a kulcs, az bazd meg. Szemetek. Kibaszott szemetek. Bocs, srácok. Hey, Tim. New map, huh? Yep. Like, I've never been to New York, but I can tell you that this ain't it. Mit írt újat? Ez a piros, az nem? I heard you humming again. Yeah, I can't get this song out of my head. It's a real earworm. I hear it in my dreams. I know that song you keep humming. It's the theme from Night Springs. That old sci-fi show? Sci-fi horror anthology. I used to write for a long time ago. Like, it sounds a bit nuts, but I think the song is connected to Door. Or it's my subconscious telling me that this is all pretty out there. Hát, hogy itt kéne változtatni, vagy mi a ló? Nem tudom, most mindjárt megnézzük. The scene had changed. Azt mondta, hogy megváltozott. Akkor viszont jó helyen vagyunk. Ez még mindig ugyanúgy szar.
Most... Teljesen összezavarnak most engem ezzel a szarral. Tehát kövesd a nyomokat, bazd megkövetem, de nem jó. Egyszer rájövünk, hogy mi folyik. Most akkor lábnyomot nézzem? Lábnyomot nézem. De az eddig jön. Nem tudom, hogy mi a lófasz van, srácok. Tehát ide is ír valamit. Teljes káosz. Tehát nem értem, hogy mi történik itt. Tehát követem ezt a fostécska szart. Tele van kérdőjellel a map. De nem lettem okosabb, bazd meg. Hiába írja ott, hogy kövesd a nyomokat. Tehát... Nem értem. Tehát le kéne mennem? Várjatok.
Viszont itt hogy tudok lemenni? De nem tudok lemenni, ezt nem értem. Most ez hol a faszomban van? Várjatok, már lejöttünk. Move these props. Kettő 25. The devil's path up the staircase was draped in blood. De most ez erre megy. Na, várj. Szerintem lifteznünk kell. Jézusom, mi folyik itt, srácok? Most már kezdem összetenni, hogy mi van, de attól még nem tudom, hogy mi van. Ott valami lépcső van. Akkor viszont a lépcsőkő nekem. Investigation, bazd meg. De hol? És mit? Nem tudok investigation-ölni. Tudom, hogy jó fele megyünk-e. Kövesd a nyomokat. Ezek elég nagy nyomok, nem? A véres írás. I felt the presence of a new idea here.
Meglátjuk. Nem biztos, nem tudom. Playing the devil was, had stayed in the hotel. Asking around at reception and got me a room number. 666. 666. Specifically, the devil had a sense of humor. Or he really didn't. It was funny either way. According to the director, the actor hadn't mingled with the rest of the cast. He had only come out for the play. And always in character. Oké. Nagyon nehezen, de ide találtunk. Csak mondom, hogy 50% volt az esélye, hogy jobbra vagy balra menjek, és szerintem pont a másik irányba kell menni. Tyúha! Gyerekek, fel kell készülni mindenre. Ez kemény menet lesz. Oké. Scratch had been there. I could sense his presence lingering in the room. Nem fosunk. I Nem was about fosunk. to have another killer idea. Okay, let's talk about the murder. Nem fosunk. The lady who was killed in the climax of the play. The leading lady. Well, it was an honor to get to work with her. A grand dame for sure. She went back a long time. Kept insisting she had seen the long-lost original script of the play. She'd been with this mysterious writer, his muse. That was her role in the play. The muse. She was staying in room 108, where the murder happened. The set of the final scene, right. The devil comes, an unstoppable force crashing through the hotel through each scene, executed with devastating mastery. And all leading up to him, meeting his muse. It turns out he knew her. He had only joined the play to get to her. To murder her. You again. Oh-oh. Basztatok már ilyen fost, hogy a kibaszott ajtónak nekimész és balra ellökött? Rohadtul remélem, hogy a mentés itt van és nem lent, bazd meg, mert megölöm akkor az játékot, ezt most mondom, az ő fassága miatt. You again. Jó. Shit. Get away. Mi folyik itt? I had to reach the lighting pole to hide from the dark places. I need it. A kurva élet. The dark presence had come for me. Miért rögött a karakter? Drawn to the story I was writing as it grew darker. Várjátok már, amúgy én ebbe tettem valamit ebbe a boxba? Ó, ha van itt élet. Nem tudom. Jó.
This was the murder victim. The final scene took place in room 108. 108-as, várjatok. Arra kéne valahogy átjutni. Ja, meg tudjuk. I've had enough of that freaking gumshoe dick asking too many freaking questions. Not letting us proper police take care of it. This is our chance to make the powers that be happy. We'll be set for life. Part of the inner circle. Well, amen to that, partner. I like it. And so the fraternity, the club, the word. Our dear friends with many names. The way I see it, it was a lone nut job. A junkie out of his mind on some fancy new designer drug. Open and shut case. All we gotta do now is dump the evidence from room 108 in the usual place in the alley. Tényleg ott van akkor a bizonyíték, úgyhogy... Mert arra kéne tovább mennem. Viszont arra nem tudok tovább menni. Na de hogy jutok oda be? Ja, ide kell ez, gondolom. Aha. Miért van itt víz? Az biztos, hogy szerintem ez a játék vizuálisan az évjátéka, srácok, bődületesen. Az agyamat úgy összekavarja amúgy, mert annyira életű és annyira látványos. A büdös kurva anyádat, ilyet ne csináljál már, bazd meg, még ha nem is ijeszgetés volt, hanem csak beszaratás. Bocsi, de nagyon körbe kell néznem, meg golyó is kéne. Lost on the shore, between the forest and the ocean, and the reflection in motion. In his room, he will hurt her. Story does not. This is the ritual the lady won. Your friends will meet him when you are gone. Megrímelt is. Nem véletlen. This was the murder site. There was a record at the bottom of the bathtub, beneath the boat. Uh-oh. Yuy. Somehow I was closer to home. Closer than ever before. It's you again. The FBI agent. Saga Anderson. I'm closer now. I can feel it. You helped me get closer to escaping. Rick? Are we still trapped? The clicker. We can... You know about the clicker. It can help us. I destroyed the dark presence with it last time. You can help. You can find it. You must find it. I can get it to you. I have to understand. Did you write the story? Alice is in danger. I have to stop Scratch. I have to find Return. I need to get back to my apartment. I'm writing a story to get through. Initiation. It's the only way. The story. You can do that. You can write out... Vissza kell jutnunk, ugye folytatni, meg kell írnunk. It lasted only for a moment, like two planets passing in orbit. Saga Anderson was helping
Forced her to escape. Somehow, I had to trust her. Parliament Tower. I had to get back to my apartment, my study. I had to find the manuscript of return. Oké, vissza kell jutnunk ugye megírni a cuccot. End of part. Addig hallgassátok, mindjárt jövök. Egy kis bioszünet. Aren't meant for me, they're meant only for you, I see. Wake up, it's only a dream on a winding road. Now that you're in my bed, in the dark chamber of my head, I flip you over until you bend this winding road. Don't you ever let me go. Forever I am living, never play and pretend. Forever, never, never wanting it to end. This message that you send to this winding road, it's just the beginning. Na. In Fancy Hotel. Oké. Okay. Find Alice, és ki kell jutnunk. Jó. Miért érzem azt, hogy ez nem lesz olyan egyszerű? Hogy csak úgy egyenesen kifutok. Most nem tudom, hogy meg kéne változtatni bármit. Parliament Tower was here again. Annyira egyszerű volt. Manuscript of return was the key to escaping. Get to Parliament. Jó reggelt, Normi. Várjatok már. Nem vagyok benne biztos, hogy ezt jól tettem. Sőt, 100%, hogy nem jót csináltam. Mert ugye most átmegyek a másikba, és ez nem jó. Jaja, nem ide kellett jönnöm. Nem, várjatok. De lehet, hogy ide kell majd jönnöm. Hogy kiderül. Miért nem látom amúgy, amit írta? Megint baszakszik amúgy az izé. A chat, Normi. Most keltél 10 óra 19 perckor, bam meg. Az igen, az élni tudni kell. Kevés ember tud ennyire lazán élni.
A két valóság között eléggé más amúgy a szituáció. De... Most azt nem tudom, hogy amúgy most ennek van bármi értelme, hogy én ezzel megyek többet, vagy inkább... TikTok videót, mire ki tudtam rakni a TikTok videót, bazd meg. Értitek? Ő a TikTok man. Ahhoz 45 perc kellett, Normi. Hát meg mindig ugyanolyan vagy, mit voltál. Betegek ezek? Vagy beteg? Vagy mi a fasz volt ez? Ez nekem itt ne spriccelje az arcomba. Miért nem csinálunk? Ez nem szabad. Hű, bazd meg, most... Alice had turned the bathroom into a dark room. Ettől félek én is. Outplayed miatt. Miről beszélsz te? Haliákszel. Ez kettyős az a gyerek. I needed to get inside the manuscript. Nem fog tudni csak úgy bejutni. Ez a lakás nem így nézett ki annó. Na most leülünk szépen a 3090-hez neked. Összefolynak a betűk, basszus. For months after Ellen died, I didn't leave the apartment. Még mindig ugyanazt mondja. I was flattened by the confusion, shock, Aha, Normi, jó van. fear. Komolyan mondom, te vagy az új TikTok sztár. I could barely get out of bed. Barry Wheeler started visiting. Onnan ismernek téged. Cooked me meals. Lehet, hogy át kell állnunk nekünk is Stole TikTokra. the guy when I first met him, but he's a better friend than I gave him credit for. He still checks in Mi újság van, Axel? Jobban vagy ma? after he moved out west. Amúgy nem rossz rajzok, akármennyire is betegek. Jól nézett Alice's ki. work had consumed the apartment. Her whole life. Ezek vannak rajta bejelölve. Úristen, ez a mizé lesz logika. Logikai játék. Mindjárt jövök. Hogy arra kéne menni? Igen, előtte az kell. És akkor gondolom ez a tévés bekapcsol, azután meg az kapcsol be. Hát ez nem jó, Axel. One morning, I saw Bogi az hála az égnek meggyógyul. sore. Én még köhögök, a lábam hála az égnek lekopogom. It was a balloon of Az megszűnt, az egész fájdalom. and I looked out Egyszer vettem be ugye ezt, amit mondott az orvos, hogy egy felváltva a fájdalomcsillapítót, és megszűnt, úgyhogy like losing that balloon had just talán én kijövök belőle. It was the perfect image of the horror. Na, majd meglátjuk. And that's when I got myself out of bed. And I picked up my camera.
Part 2. 2. Clarity? Azt szerintem Clarity. Oké. Na mondjad, asszony. Something in the dark. Something I needed to see, to show. The more shadows I photographed and filmed, the more I felt like I was on the verge of a breakthrough. I submerged myself in it. I only went out at night. Lesz ma erhat, igen, nyomjuk együtt, srácok. Became obsessive, but Csak annyi Normi, hogy streambe, úgyhogy jobb, hogyha egy kicsit készülsz, hogy valamit mutass is az embereknek. Mert azért most Emerald, neked Gold végre. there's a world hidden behind ours. A dark tide ebbing and flowing against reality. Faces in the shadows. Fear of the dark is really just fear of what could be, that vast, paralyzing ocean. But photography can freeze reality in a snapshot. Put a cage around the infinite and capture it. I need to prove those faces are really there. Feketének. Mi a fasz? Ezt meg én kapom, bazd meg a bant. Amúgy nem tudom, hogy ez a csávó mennyi gyakorolta amúgy ezt az arcjátékot, amit csinál. De azért van benne egy para dolog. Nem tudom. Mert el tudja játszani ezt a... Mi a fasz történt itt? Aztán ott van utána az a pszichopata feje. Menő. Most tudom, ki mondta, hogy a játékok színészei azok nem is olyan igazi színészek. Dehogy nem. The full manuscript of a novel. Return. A horror story about the dark presence escaping from the dark place, taking over Bright Falls. I couldn't remember writing it. I had not written it. I would never write this. I knew who had. Ellen, nem esik le neki, bazd meg, hogy amúgy soha nem emlékszik, hogy mit ír. Came true. Scratch would get out. People would die. It wouldn't stop it from happening. I would have to fix it, edit it. I could not change the genre of the story. I'd have to work within the constraints set by Scratch. I needed someone in the story to fight the darkness. Saga Anderson. I kept seeing her in my visions. She was already in Ja, Normi. but she was not in return. De melyik van többségben szerinted, Axel? Try to stop Scratch within the limits of the horror story. It was almost impossible. It was taking too long. I had not reached the end. Hát amúgy ellenben látom amúgy a Normit. Kicsit arcra. A büdös picsába. Told and retold. What? Ennyi volt egy chapter? Oké. Tehát így volt ott annó, emlékszem valamelyik chapter elején még a legébb, fú. Akkor azért láttuk magunkat fejbe lőni. The memory of my edits was already fading. Terrible things would happen if the manuscript came true. Scratch was there, at Parliament Tower, undoing my work. He could use the story to escape. He could go after Alice. Hallgatjuk ezeket meg. Na írjunk, Elem. Zane had said we worked on Return together. That was a lie. Scratch wrote Return. I would pay Zane another visit.
He had guided me to 2 murder sites. I needed a new one to get back to Parliament Tower. A new draft of initiation. Semmi Normit, szeret téged, Axel, nagyon. Annyira kíváncsi lennék, hogy ezt a játékot hogy vették föl. Tehát, hogy a csávó ott ült. Hogy lehet ezt leforgatni egy ilyet? Masks. De már, hogy megint itt vagyunk, és már megint elázunk. Talk to Mr. Door. Várjatok. Mentünk egyet. It was locked from the other side. Hát, vajon mit kell akkor csinálni? Megint a műsornál vagyunk, igen. Ott ül a csávó. Iszik valamit. Viszont ez a zsaru lesz. Ez nem a műsorvezető csávó. De a műsorvezető csávó. Hát akkor... Mondjad. Nem ér ijeszteni. Hú, de komoly fejet vág. Tell me, was this all fake? A show? No one said otherwise, Mr. Wake. It was to indulge you, but we can stop pretending now. Masks come off. Oh, I wouldn't go that far. I don't even think you know who's under your mask. Esetleg valamelyikőtök véletlenül, aki tud valamit a játékról. Ezt több úton is végig lehet játszani? Mert fura, hogy vissza tudtam menni a nőhöz, és teljesen más feladatok voltak. Úgyhogy most nekem a nőhöz vissza kéne menni, lehet? Vagy nem baj az, hogy végigmegyek én ezzel most itt például? Vagy felváltva kéne mennem a chapterek között? I need to get to her. She's in danger. She is. Because of you. And so is someone important to me, someone you pulled into this. You keep opening doors, peeking in, reaching through to get what you want, and that puts you in my path. I don't know what you're talking about. I have to go now. Maybe you will make it through this time. This has gone on long enough. This and our night springs. It was a nice distraction. It's time someone gave me a straight answer here. Hát még nem kaptunk soha egyenest választ senkitől. Nem tudjuk, hogy mi van pontosan. Fasza. Most megfenyegetett? Whatever you say. Door, Zane, the mask was finally off. Was it a sign I was closer to escaping? I had no time to waste. Nem vesztegethetjük az időt. Nagyon jó. Amúgy nem erre van az exit, nem tudom miért nyomtam meg, na mindegy. Mondd, Axel, mondd. Narrátor. A Twitch biztos baszakszik. Milyen narrátor?
Jumalauta, that held you close, Tom. Mutta kon vaat sätta graniites no. Nekem van. Että pärikis pikis. Helppi also. Indítsd újra a Twitch-et, mert nagyon szarakszik amúgy. Én mondom, a chatet egyáltalán nem láttam amúgy. But don't let the game get you down. He's playing his role. Maybe put him in your films, Tom, like you have put me. Sehän olisi. What films? I'm a fan. Még mindig azt hiszem, hogy ennek a csávónak amúgy valami nagy jelentősége lesz. My favorite. My favorite? Is the most famous one, of course. Of course. Is it true what I hear? That it's coming back to cinemas soon? Is there a bottom to this rumor? I need to get back to my apartment. Can you help me? Well, plan is half done. You asked me to make sure you won't forget mikä se valokuva oli? The light pictures. The photos you artist wife took. They are waiting in the shoebox in the basement. What you leave behind, you find in front of you. Okay. Thanks, Adi. Na, hogy jó fej. Jó fej, kis Pali. Oké, jó van, már tudom a nevemet, csak merre kell menni? The door wouldn't open. Meg ne kérdezzétek, miért jöttem be a WC-be. What? Mik ezek a részek most? Behind the mask. Jó, és itt van ez a box, amiről beszélsz. Az a baj, túl sok mindenünk van. Ami nem baj amúgy, végre egyszer az életbe. To get to Parliament Tower, I needed to find a murder site. Zane would know where to find one. Inside this messy maze of blood trails I was chasing the cult through, I ran into the filmmaker, Thomas Zane. Esoteric bohemian with a hard-on for acts of cruelty performed in the name of occult nonsense. A director wants to control every aspect of the world in their films. Is the cult leader any different? Was Zane just another alias for Scratch? There was a rumor that Wake and Zane had been working on something together. I was going to get the truth out of Zane with whatever means necessary. Tehát. Look for Zane at the hotel. Hol van a hotel? Ott. Egyenesen.
Mindenen átmegyek. Remélem, hogy most nem kell másfele mennem. Jó. Zane's room, 665, was upstairs. 665. Would take me there. De hol az elevator? Oh. "665. Na de várjatok már. I need a new draft of the story. One that would get me ahead of Scratch. What? Okay. Kit él nálam, vagy hol? Most bassza meg másik oldal. Olyan hülye vagy, Péter. Nem vagy még egy kilométer. Hát bazd meg, de hol a lift? De nem tudom átváltani azt a fost. Tehát ott kéne lenni a lifteknek. Bazd meg! Olyan hülye vagyok, gyerekek, hogy az valami fáj. Tehát... Aj, de hülye vagy. Péter, most egyre jobban csalódok magamba. Ez itt egy lift. Mert itt már egyszer fel akartunk menni, ugye? Na gyere, Zane! 6-5, ugye? Azt mondta. 6-5-5 mondott, azt hiszem. Nem biztos. De, 6-5-5 mondott? Nem 6-5-5 mondott? 6-5-5 mondott? Something told me Zane wouldn't be happy to see me this time. Itt volt az, amikor lelőttük, vagy? Aha. A saját magunkat. The second you try anything, I will shoot you in the head. Scratch wrote return, not me. You're a fucking liar. You'd given up. You stopped writing. You said it was too dangerous, that we didn't deserve to get out. And then he showed up. Scratch. He promised to write. To get me the hell out of here. He was magnificent. A visionary. Ő fura, amúgy szakál nélkül ez a csávó. Was art. When he finished, he took return and left me behind. It's still here, and so is he. I know I fucked up. But you can still catch him before he gets out, before he gets to your wife. When you get to him, don't hesitate. Kill the bastard for what he did to us. There's a murder site in my cinema where my film Nightless Night is playing. Hoppá! Fordul a kocka. I told you not to try anything.
Aha, ott a jegy. I had to find the movie theater Poet Cinema. The next murder site was there. Zane had created the film in tandem with Return. Pont ilyen rész, amelyre most én megyek. Az meg nem erre kell jönni. Ugye erről jöttünk befele. És értem most miért erre jöttem. De úgy futottam, mint egy őrült. Neki tudja, hogy mit csinál, de nem. De ellen legalább tudja a dolgokat. Abban a pillanatban előveszi bazzog, mert bármi kinyíl, azonnal lőnik ő. Bármi jöhet. Most ti nem hallottátok, hogy itt valami beindult? És akkor oda kéne menni, nem? Mert azaz. Spotlight in the sky. Arra kell menni. To sort the clues based on my interpretation, to change that which I observed. It was all a play. Shadows on the wall of a cave. An echo of the true events that happened somewhere else. Was I there to watch the shadows, or was I a shadow too? In a performance set up for someone else. A mentés sosem baj. Bazd meg, ez megbántott. Pedig ezek nem szoktak idekint. Péter? Bazd meg! Két dolog. Egy, jó megbaszott. Tehát szó szerint. Viszont azért 3 golyót jól úgy mellé lőttem. Aha, nagyon jó. Na jó, kis köcsögök. Most legyetek nagy számok. És megint felélődtem. Töltsd már újra, könyörgök! A büdös kurva anyád? Most szopatsz, bazd meg!
Jó, heal. Nagy a baj. Se golyóm, se semmi. It was locked from the other side. Ja, hogy ez sebez, bazd meg. De ezt ki lehet lőni? Ha. El kellett basznom az utolsót, csak mondom. Akkor viszont fönt kell átmenni. Akkor viszont kimondhatjuk, hogy ez felesleges volt, hogy én ezt itt mind lőtt, bum bum bum. Akkor így már értelme lesz, hogy fönt hogy tudok átmenni, nem? Aztán a fasz se tudja, várjatok. Az, hogy nincs semmilyen ammónk. De hogy lehetne eljutni oda? Én nem értem. Tehát ide kéne átjutnom, de le van zárva. Lock door. Lock door. Meg azt hittem, hogy jót fogok itt találni. Jó fogom gondolni a dolgokat. Hát nem. Mindezt elvisszük. Hátra kell nekünk. Attól fosok, hogy ezek azok megint látni fognak. És bántani akarnak.
Aha, most esett le. Ha nem golyó, akkor... Elfelejtettem, bazdmeg. Olyan régen játszottunk a játékkal, ez nem jó amúgy, hogy ennyit várok. Nincsen golyóm, semmi nincs, viszont itt van egy doboz, itt. Van golyóm, ez az jó, így kell ezt csinálni mostanó. Ott a végén lesz. Hú, hála az égnek. Oké. Itt van bent egy... Na, ez zárva van. Érdekes. Get inside. Ez olyan könnyűnek tűnik amúgy. Mert itt van még loot. Ott van még nekünk képesség. Szép volt, Péter. Hogy rohadtál volna el, te sötétség ura! Na! Aha. Mondjuk nem mondja, hogy mi van. De hol van? Oké.
Úgy érzem, hogy nem tudok innen bemenni. The theater appeared to be closed. Maybe the ticket could still get me in. Ugye megnézem. Hát, ha itt fönt van valami. They say God made us in his image. Just like us, he is an uncaring, cruel son of a bitch. Having made it in heaven, he doesn't want us there, dirtying up all that nice white upholstery. And he doesn't Tudom, hogy ott kell bemenni. help us. Egyet le kell adni, nem ez. Ezt az izét keresem, ugye a fejlődéses, skilles cuccot. Mert a nyilat néztem, de egyszerűen eltűnik a nyíl, nem látom hol a nyíl. Ott a kuka mögött megszűnik, nem tudom. Most csak gondolkodok, hogy hol lehet. Csak fura, hogy nem találom. Még el vannak dugva amúgy a szemetek. És tudja, hogy itt van bent amúgy a kocsina. 150%. És itt lesz a kuka mögött, bazd meg. De oda hogy jutok be? The dark place wouldn't let me go that way. De majd megtalálja az, akinek 6 anyja van, bazd meg. Hogy lehet így eldugni valamit? És ezt valaki elvesz és kinyitja? Jöttön jö. Cold case. The cinema lobby was a gateway to other realities on the silver screen. I could set a scene here. Oké. Ja, még nincsen. De megenném most ezt a popcornt a rohadt életbe. Még mindig nincs, nem tudom miért nyomkodom be, ugye? Menj már, milyen ajtó volt ez, valami izé? Na, végre! Akkor.
Mert akkor látjuk ugye, hogy mi hol van. Ugye ezt fejlesztettem, kifejlesztettem. Pont a másik irány. Ez itt egy mentés. Húha, nagyon sok mindent ad. Ilyen kell. Nem poén, hogy pont egy kávé amúgy a mentés. Egy termoszos kávé. Did I stop writing at some point? I can't stop. There's too much at stake. Szerintem ez az. Looking for the cult of the word for a lifetime or more. The only case I'd ever been on. Aha, Bloodborne. From the dark with their depraved acts. Úgyhogy meg kell változtatnunk. Fade back into the night, leaving behind bloody crime scenes and clues heavy with obscure meanings that led nowhere. Arriving at the cinema, I felt a monumental, terrifying revelation trembling before me, ready to open its jaws and swallow me whole. This place had significance to the cult. There was something to use there. The first step toward the murder site. I was making progress. Még az érdekel, hogy lenni változott, de mindegy. I was missing something. Akkor kelleni fog ide valami. A büdös picsába. Jó. Csalok! Benézek a WC-be. Ne. Megéri. Ez most 2? Ez most komoly? Shit. Someone had barricaded themselves in the room. Tehát. Előtte bent kell lennünk. Meg kell mennem a szobába, és bent kell megcsinálni ezt. The scene had changed.
good to talk, buddy. It was an initiation ceremony. Or so we made our new members believe. Two of New York's finest. They had performed endless favors to earn their place among us. We had something special waiting for them. And something very special for you, Alex Casey. Who's your leader? Alan Wake? Hmm? Scratch? Nagyon ránk van állva amúgy a Casey ügynök. Give me a name! You will meet him soon enough. There was no end to the corruption. It fit the genre, so I'd use it. Mennyi popcorn, bazd meg. Hoppá! És van még egy. Nőtt. De megint eldugták, bazd meg, de hova? Hú, gyerekek, ez egy akkora geci. Várjatok. Nem. Még ott volt egy másik folyosó, most arra el kell mennem megnézni, hogy mi van. Ja, ugyanaz. Milyen rendetlenséget hagytak itt a rohadt kurva élet. Ez nem normális, ez nem, ilyet nem csinálunk, basszátok meg, nem? I'd done some digging. To film freaks, he was a mythic auteur in the art house cinema. A rising star coming to America from Finland. But he only created one film, Tom the Poet, before he went missing, mirroring the vanishing of the main character in the movie, played by himself. The biggest mystery was around his lost film, an early work made in Finland, Nightless Night, rumored to have mystic properties. Some claimed it was a snuff film, that the ritual murder in the film was an actual murder. There were no known surviving copies, but the cult chased it as if it were their unholy grail, just like Wake's books were. Mm-hmm.
De most... Te szemétláda. Mit képzelsz te magadról? Hát de bazd meg, hát a faszomat ijeszgetsz. Ó, mert legalább van loot. Nem tudom, hova kell vinni per pilde. Ez volt még az a kérdője, bazd meg. És még mindig van valami? Ez volt az. Szemetek, bazd meg, rohadjatok meg ti ott. Tehát a nyíllal ide vezettek. Tudtam én, hogy itt valami nem stimmel. Oké, de ezt a fényt, ezt hova fogom tenni? The story was affecting the scene. Bent kellett volna lennem, mi? Bent kellett volna maradnom. Aha. Tudtam én, Axel, csak kíváncsi voltam, hogy itt vagy-e és figyelsz? Haha. Indul a film. Na nézzük. lAlan. A sad bunch of clowns, funny masks and hoods, pretending to be a secret society. Maybe it is you who's playing a role, Mr. Casey. A role carefully laid out for you. A puppet, blindly performing the ritual steps for the glory of the cult. Huh? What the fuck have you been smoking? Nightless Night. A clip of the lost film survived. You will see, Mr. Casey. In the Nightless Night, you will finally see. Nightless Night was Zane's film.
It played a role in this story. Én érzem ahhoz, hogy ebből baj lesz. What is this? Alan, wake. Zane's lamp on the screen had no light. I could transfer the light, and the light of the lamp shone out of the screen and revealed the door. Várjatok. Nem, akkor annak ott kell maradnia. Nincsen baj. Alan, wake. Wake. Alan, wake. Nem, ezt tudja, hogy izéval kell játszanoznom. Csak az a kérdés, hogy melyikkel. Tehát, hogy kint. I changed the story. And with that, the dark place changed. Csak nem bántana. Hopp, hopp. The cops had gotten their 15 minutes of fame with the cult, and it had been a scream. They were the murder victims. I had to find a way into the projection booth somehow. Be kell jutnunk ide valahogy. De hogy? Gondoltam. De hogy jutok be ide? It could not be opened on this side.
Melyiknél lenne szerintetek? Nem ennél, az biztos. Nem is ennél, na bazd meg. Ja, hogy ilyenkor nem tudok mozogni, na várjatok. Valahogy be lehet jutni oda, bazd meg. Kéne lennie valami másnak. Itt esetleg valami. Nem tudok bemenni, bazd meg. The plot changed the details of the world. Azért most úgy megint elakadtunk a francba.
Hogy az Isten verte faszba jutok oda föl? Hát akárhogy próbálkozok be, ez meg oké, hogy ez most kinyílik itt, de nem tudok följutni. Sehogy se. It was locked from the other side. De akkor hogy kéne felmenni? Semmi. Még azon törtem a fejem. Ideben nem tudok váltani. It could not be opened on this side. Hopp-hopp, ez nem volt itt eddig, a rohadt kurva szádat. Ez hódzi, hogy nem volt itt, bazd meg. Azért ennyire vak nem vagyok. Nem. I needed to find the answer on the plot board. Túl sok minden van itt, bazd meg. De gyorsan elmentjük itt, azt átváltjuk, mert át kell váltani nagy valószínűséggel. Ja. Jó. Nem tudom, hogy mit hagyjak bent amúgy. Jó. Na, és akkor most.
the world around me. Nem ez a megoldás. Inkább én nem látok semmilyen változást amúgy. In the city trapped in eternal night, they watch the film where the night never arrives, where the night hides in your mind. Ez nem tudom, hogy itt ez a lépcső ez volt-e. Érdekes. Ez a másik oldal. The police car, not important to the story. This felt correct. Jó. Cut off a finger or something for this initiation, do you? Nah. I'm sure we'll just chant some ceremonial stuff. Nothing to it. Well, it's about time. We paid our dues. Made plenty of their problems disappear. Dumped all those nobodies down that chute. What we did or didn't do, it's all behind us now. We're going straight to the top, partner. Yep, like we died and went to heaven. Someone had fallen to their death from the rooftop. Oké, és ezt honnan nézem meg? Tehát oda hogy jutok föl? Van bármiféle létre vagy lépcső, amit én nem látok?
the scene changed with the story. Tudja, hogy az biztos, hogy az az egy keltet. Nem ez. Bazd meg, nem hiszem el, bocsi. Az meg én fölmennék a tetőre, de hogy megyek fel a tetőre? Csezd meg. Te hogy jutok föl a tetőre, bazd meg? Te állat. Tudja, hogy bazd meg valamit, nem tudom, nem jó az a... Annak meg nem lett volna értelme, hogyha... a rendőrautó... Bazd meg, most szopatsz? Aha! Na várjatok. Összehozzuk, srácok, valahogy összehozzuk. Nem könnyű amúgy ez a játék, ha hiszitek, hanem. Straight to the top. The dirty cops looked down on the city. Their city. They had committed... Erre kell jönni. Nézzük csak meg, hogy mi van itt fönt. Bazd meg a mappot, nyisd már meg, te barom! Ott mi van?
És akkor most hivatalosan egyet föl tudok pluszba venni? Várjatok. Aha. Flashbang jó lesz. Jó. Jövök már. Ha megint itt a csávó. It was locked from the other side. Hogy minden a másik oldalról van zárva. Szerintem ez a csávó amúgy megint énekel. Ja. A kettyósunk. Cső. Hey, Alan. It's good to see another sane face. Not sure how sane I'm feeling. Úristen! Be careful out there, Tim. If you see me, make sure it's really me. Not some psycho wearing my face. Sounds like you've been having a rough go. I've been there. The missing time. The aliens. Missing time? It's the same thing I've been saying. The dreams. Sometimes I wake up in a completely different place, missing entire days. I have no idea what happened, but I'm trying to find out. Things always get better if you just keep moving forward, Alan. Wait. What's this about aliens? Oh, I was just convinced that everything going on with me was because of aliens. Abductions, signals beamed into my head, that kind of thing. Now I know it's been Door all along. I haven't ruled out him being an alien, though. Ennyi? Csövi. Ez a szemközti ajtó, ami be volt izéve, ahol hallottuk, hogy énekel, csak nem tudtam oda menni. Szerintem ennyi ilyen nem kell. Mi van, hogyha véletlenül találunk valami olyan dolgot, ami... Ami mondjuk, tudjátok... Shotgun 2.0, vagy gépfegyver... Vagy ilyesmi. Aha, és akkor most kell átváltani. Melyikre? Szerintem a másik volt az. Nem, ez. You got me, Mr. Casey. I'm all yours. Go ahead. Ask that burning question in your mind. How did you do it?
How did you get me into that film clip without my remembering it? Talk to me, damn it! You've seen the film? Good, good. Now you're ready to meet the Grandmaster. He's waiting for you in the projection booth, where everything will be revealed, where he will project a new reality onto this one. And now, Mr. Casey, I've played my part to the end. No, no, no! Crazy bastard! Why did he... Lelőtte. The projection booth. Was that where I'd find the murder site? Most lelökte vajon, vagy leugrott csak magától? És ez érdekel. What? Jó, nem tudom, most benyomtam, de hogy hova, vagy minek, vagy mi? Hát az meg olyan sötét lett, hogy nem látok lófasz sem. Mi ez a sok zöld itt most jobbra? Oh-oh. Egy ilyet még úgyse használtunk. Dur. Most legyen nagy az arcotok, köcsögök! Nem olyan egyszerű amúgy gyerekek, ezt, tehát én azt hittem, hogy könnyebb azért lőni benne, de nem olyan egyszerű. Na jó, átváltunk. Mi van, buzik? Köcsögök. Mit akarsz, te? Kis szenny. Velem te nem baszakodsz. Nem is értem, mit képzelnek magukról, bazd meg. Ide jönnek, azt meg akarnak ölni. Pff, én vagyok ellen. What? Tök mindegy, szerintem most amúgy ide csak kell egy... Itt nem, itt most nem vagy... Már elfelejtettem, hogy itt jöttünk. The scene here had changed.
Ez baj. Nem robbant? Halló? Most nem dobtam el, vagy mi történt? Olyan sötét van, bazd meg, hogy nem látok semmit. Nagy a baj, gyerekek. Nem látok, tehát nem az, hogy... Tehát... Na várjatok. Kinyírom őket. Bazd meg, ez mi? Mi a fasz történik, gyerekek? Mi az Isten verte le, lófasz történik, bazd meg? Olyan redves sötét van, geci, hogy nem látok még azt se, bazd meg, amit eddig láttam. Tehát a karakterem sem látszik. Ezt a fost, geci! De bazd meg, de komolyan, hát mi az Isten ez? Story was affecting the scene. De bazd meg, mit csinálsz, te idióta? Beszarok neki. Ellen, bazd meg, bekettyút. Full kettyós a csávóm. Ezért adottam ugye ennyi életet, azt elmondanám. Ez nem normális, amit csinálnak. Tehát azt mondja a karakterem, remélem halljátok, hogy nem tudom követni a szememmel. Tehát a szemünk nem tudja követni.
De bazd meg, megint. Tehát én nem látok semmit, gyerekek. Én nem tudom, hogy mi a fasz van itt. És megnézem, hogy mi van. Hú, de jó, hogy eltettük ilyet. Nem. Nem tudom, hogy miért harcolok amúgy ezekkel. Nem tudom, hogy egyáltalán kell-e velük harcolni. Kell szerintem. Ez baj, bazd meg! Gyerekek, valami nagyon nagy baj van most, nem tudom mi van. És már itt vannak. És most be tudtam adni, vagy nem? Mi történik? Mi történik, bazd meg? Tehát... Mi történik most, gyerekek? Mert nem csinál semmit a karakterem, csak ugri-bugri. Faszom! Most az előbbit be is adta, és ennyire le is vitték? Oké. Hagyjál békém. Szerintem amúgy nekünk ez kellett most ide. Ezek nem bántanak, ugye? De beteszem ide. Melyik volt az? I had to be at the scene to see and understand it in order to change it. De hülye vagyok. This thread would create something terrible in the scene, but it's what the story needed. Mi a fasz? Ez mi az Isten ott? Mi a fasz folyik itt, gyerekek, bazd meg? I found myself in a maze of film equipment. There had to be a way to the projection booth from here. I wasn't alone. Ja, hogy már itt vagyok fönt, ez már az izé. A filmvetítő.
I was back where I started. A loop within a loop. Bazd már meg. The Casey in the story was losing it. I wasn't far behind. Ha! It could not be opened on this side. Mi a fasz? De nincs másik ajtó. Aha. Össze-vissza menés, és akkor majd egyszer csak valamikor megijesztenek? I had to keep going. Find a way to the murder site. Ez ki a faszom itt? Hello? Hey! Ha nem lesz itt. Gondoltam. But I saw someone. Nyisd ki a másik oldalra, barom! Esküszöm, hogy van egy rossz előérzetem, bazd meg. Tű, teljes kettyú. Nem csak ő, hanem már amúgy én is. Az biztos, hogy a játék ugyanúgy elérte a célját amúgy, mint az egybe. Ez a mi a fasz? De az egyben amúgy az ilyen kötöttebb volt az ilyen sztori. It was locked from the other side. I was back at the beginning again. I had to keep going. Find a way to the murder site. Hol a faszba vagyok? Who's there? Look, you got the wrong guy. I'm not Alex Casey. I only play him in the movies. He's just a fictional character. Aha, tehát ő egy... aha, ő az eljátszó, a színész. Tehát én nem megölni fogom, szerintem nem kiéreztem. What the fuck? Ti tudjátok még követni, hogy hol a faszba vagyunk, mert én már nem.
Everything out of your mouth is a damn lie. The only place any of this makes any sense is in your psychotic brain. As a fictional character in a story, you've fulfilled your purpose. You brought the writer of the story here. You can go now, Casey. No, I'm not going anywhere before I get some answers. How was I in that movie? Why does all this feel so familiar? What? Who the fuck are you? Who the fuck am I? No! And welcome to you, Alan Wake. What the hell? This is the ritual to lead you on. Ezek mi vagyunk, bazd meg? We're just one step away from your final destination, Mr. Wake. Ezek mi vagyunk? Mi vagyunk a fővezér. A vezető. And you assumed his role as a detective. Are you now fictional too? Whose story are you living, Mr. Wake? The visions are getting under my skin, coming too close for comfort. Not a separate layer, but mingling with my own reality in the dark place. Wait. Dead end. This can't be right. Did I miss something? Azért remélem nem ilyen egy vetítő. Azt a büdös rohadt kurva anyádat, te szemétláda, hogy aki megbaszhatta volna. I was traveling deeper into the dark place. Keci. The home on the wall was growing at the same pace, dogging my footsteps. Ez ugyanaz. Like my unwanted shadow moving in the corner of my eye. It wasn't my writing. I didn't know what it was. A terrible prophecy. A curse. Looming over me. De nem tudom, honnan szerezte. Ja, ez a levezető. Mert ki lesz alatta? This is how I could help her. Saga Anderson, listen. I've been tricked. Scratch wrote returned. I tried to fix the story, but he stopped me before I reached the end. He has it now. It's the key to escape. What do you mean, escape? I mean, Scratch. I need to stop him. I need to stop him before he gets out. He's after Alice. I'm still trapped, but I'm making progress. I wrote you in to be the story's hero. Scratch made a horror story. I need to match the genre. It has to be dark. Genre. Hero can break through, save her family, save us all. Save her family? Are you talking about my family? Yes. Whatever you're doing, it's working. You just need to keep going. We found family in the horror story. I was closer now. Closer than ever before. But there was no time to lose. Everything was hanging in the balance. I could still lose it all. Parliament Tower. I had to make it work this time. I could stop Scratch, get the manuscript, fix its ending. Ez még messze nem a vége. Ennek a résznek volt vége. Na, srácok, innen fogjuk folytatni. Azért most eléggé megnyomtuk. Elég sok chaptert lenyomtam. 4-et? 5-öt? Úgyhogy, ja. Egyre jobban összekavarodok amúgy. Egyre jobban. Össze-vissza minden, bazd meg, már olyan vagyok, mint Ellen. Nem tudom, hogy mi, merre, mi a jó, stb.
Viszont szerintem kurva jó a játék még mindig, úgyhogy most már nagyon várom a végét, kíváncsi vagyok, hogy mit mond. Vagy mi lesz. Ez biztos, hogy nagy fordulat lesz benne. Úgyhogy ja, viszont ma még lesz stream, lesz egy kis R6, meg hát, hogyha minden jó megy, akkor szerintem az Avatart is folytatjuk. Úgyhogy ja, mert úgy volt, hogy reggel avatarozok, de nem. Gondoltam, inkább legyen már ellenvég, mert ezzel azért haladni kéne. Mert elég sok játék van most. Úgyhogy ja. Pedig nekem az ellenvég 1 ez rohadtul jó volt. Én imádtam. Szerintem az egyik legjobb játék volt akkor. Én Xbox 360-on játszottam ki, kb. Az volt az első játék, amit kijátszottam rajta. Aztán ugye most kijátszottuk itt a remastert PC-n, most meg PS5-ön LMV 2. Úgyhogy nagyon jó, nekem tetszik, én szeretem. Ez viszont sokkal, de sokkal horrorosabb, sokkal nehezebb amúgy. Kacifántosabb, na. Mondjuk ki. De összetesszük még a sztorit majd valamikor, egyszer. Úgyhogy igen. Innen fogjuk folytatni, srácok. Már még lefutok gyorsan. Most gyors ebédszünet, aztán majd hamarosan találkozunk újra. Streambe. Gyors lefutok, mentek azért még egyet itt mindenkivel, hogy lássátok, hogy nehogy itt véletlenül lemaradjunk egy mentésről, aztán kiderül, hogy amúgy újra kéne játszani az egészet onnan, a nagy faszt. Nagyon nagy sikere van amúgy nálunk a YouTube-on. Nézettség alapján az Avatarnak, úgyhogy igen. Lesz Avatar is. Hát nem tudom. Inkább este legyen R6, nem tudom. Majd ezt még megkérdezem Normit is, meg mindenkit. Kérdezzünk meg, hogy ki mikor ér rá. És akkor összeáll az 4-es, 5-ös csapat. Na, úgyhogy Axel, folytatjuk Discordon. Addig is ebédeljetek, igyatok, stb. Pihenjetek. Aztán hamarosan nézzétek a menetrendet az imbarista.hu-n. Oda fogom kiírni. Na szoszi, szevasztok.